Titokzatos modellgyilkosság, már a rejtélyes bűnügy másnapján így kezdték el emlegetni a Daisy néven ismert táncoslány tragédiáját. És az ügy egész héten borzolta a kedélyeket, mert szépen lassan kirajzolódni látszik egy sokszor féltékenységi alapon működő könyörtelen éjszakai világképe. A konzumlányok világáé, amelyben a kuncsaft körér akár ölni is tudnának, a gyanú szerint most is valami ilyesmi történhetett. Az ő világukban természetes, hogy mindenki szép. Magától értetődik, hogy épp csak szavazókorúvá érett lányok éjfélkor állnak munkába és hajnal 4-ig táncolnak. Hogy minden férfi őket akarja, és ez tetszik is nekik. A testiség munkaeszköz vagy épp sóelem a számukra, pedig némelyikük még a második X-en sincs túl. Ennek a munkának normális velejárója az irigység, a féltékenység és a rossz indulat is. De azt, hogy mi lehet az indítéka annak a szörnyűségnek, ami néhány napja történt, még sokáig csak találgatni fogjuk. Nagyon szép volt. Szerintem ahhoz mondom azt, hogy az éjszakában dolgozott, ennek az egésznek semmi köze nem volt. Elképesztően brutális módon ölték meg. A bizonyítékok egyelőre arra utalnak, hogy egy fiatal és nagyon szép lány felelős egy másik fiatal és nagyon szép lány haláláért. Múlt héten kedden, itt Budapest határában, valahol a semmi közepén egy ugyancsak nem túl koros prostituált látta meg a felismerhetetlenségig összeszurkált áldozatot. Hát este 8-kor találtam meg. De nem itt tölték meg, azt mondták. Természetesen nem mondhat semmit azon kívül, hogy ő volt az, aki megtalálta. Az áldozatnál nem volt semmi, ami a személyazonosságát igazolhatta volna. Az első feltételezés az volt, hogy nem itt és nem aznap ölték meg, hanem egy nappal korábban. Fotós kollégámmal azonnal oda mentünk, de mire odaértünk, már teljesen le volt kordonozva, és csak az a hír szivárgott ki, hogy szörnyű, brutális módon ölték meg. Az újságírók közül elsőként egy színes napilap munkatársai értek oda, ekkor még senki nem tudhatta, ki az áldozat. Másnap a boncolás során találtak szépészeti beavatkozásra utaló jeleket, így tudták beazonosítani a kegyetlenül megkéselt lány személyazonosságát. Nem sokkal azután, hogy kiderült az áldozat S. Daisy 21 éves keresett erotikus modell, már is szányra kaptak rémtörténetek arról, hogy mit tettek vele kínzói. Elterjedt olyan hír is, hogy leborotválták, főleg a barátai körébe terjedt ez az interneten, illetve hogy a fogait kiütötték, de aztán erről kiderült, hogy nem igaz. Az újság munkatársai azóta is nyomoznak, hogy megtudjanak valamit erről a titokzatos, zárkózott lányról, de ritkán volt még ilyen nehéz dolguk, mintha senki nem ismerte volna igazán. Rengeteg ismerőse volt, de barátja nem. Májusban egy 4 éves kapcsolat felbontása után visszaköltözött a szüleihez, és ha lehet, azóta még titokzatosabban élt. Folyamatosan titkolózott, nem mondta el, hogy hova megy, nem mondta el, hogy kivel találkozik, hogy miért találkozik. Ezzel a feltételezett gyilkossal való kapcsolata is ilyen elég homályos. Májusban ismerkedett meg a 18 éves T. Adriennel, aki szintén táncosnő és erotikus modell, és aki ellen most országos és nemzetközi körözés van érvényben, mivel ő a gyilkosság egyik gyanúsítottja. De a rendőrségnek sem lesz könnyű dolga, hiszen Adrien játszik könnyedséggel változtatja a külsejét, olyan rendszerességgel, hogy más a ruháját cseréli. Bár az utóbbi időben, mintha egyre inkább Daisyre akart volna hasonlítani. Nekünk ezt sejtették, hogy a Daisynek volt egy olyan munkája, ami jól jövedelmezett, és az Adrien is szeretett volna ugyanilyen vagy ehhez hasonló munkát vállalni. És ezt nem tudjuk biztosan, azt sejtették nekünk, hogy ezen veszhettek össze. Ami biztos, hogy egy nappal a holttest felfedezése előtt Daisy elindult, hogy Adriennel találkozzon egy forgalmas belvárosi bevásárlóközpont előtt. Daisy hívás listája szerint körülbelül ebben az időben használta utoljára a mobilját, és pont Adriennel beszélt. A térfigyelő kamerák rögzítették, amint beszállt egy sötét színű német gyártmányú autóba, aminek a hátsó szélvédőjén volt egy jellegzetes matrica. Ezután nyoma veszett. Beazonosítottuk a T. Adrient, illetve van neki egy barátja, a B. László. Salgótarjánba lementünk, illetve B. László budapesti lakcímére, ahol a szülőkkel beszélgettünk, illetve B. László lakcíméről előkerült egy nagy testű fekete, aminek a hátsó szélvédőjén egy fehér felirat volt található. Adrien barátja a 21 éves B. László, a gyilkosság másik feltételezett elkövetője. Az édesapja házában a rendőrség megtalálta az autót, benne pedig Daisy DNS-ét. Azt nem lehet egyelőre tudni, hogy hol ölték meg a lányt, de azt feltételezik, hogy ezzel az autóval vitték ki az erdő szélére, ahol másnap megtalálták.
Mint hogy azt sem lehet tudni, hogy ki, mivel és hányszor szól. Biztos, hogy a T. Adrien és a B. László követte? Nagy valószínűséggel. Azért tudtunk ellenük ugye kiadni elfogadó parancsot. Rengetegen ismerték Daisy-t, mégsem tudja senki, hogy milyen is volt ő valójában. A fotós, aki utoljára fotózta, azt mondta, hogy csak az maradt meg benne, hogy szép volt a bőre. A volt gimnáziumi tanára, aki épp nyaral és tőlünk tudta meg, hogy Daisy-t meggyilkolták, azt mondta, hogy egy átlagos, rendes lány volt. A szépségén kívül semmivel sem tűnt ki a többiek közül. A lányok, akikkel pedig együtt dolgozott, most félnek, és nem mernek mondani semmit, kivéve egy alig 19 éves táncos lányt. Most, hogy meghallottam, hogy mi történt a Daisyvel, azóta nem megyek el egyedül. Legény búcsúra vagy szülinapra, akár diszkóba sem. Nem, mert most már félek. Ki tudja, mi történhet. Noémi 3 év egy közös fellépésen ismerkedett meg Daisyvel, azóta jóban voltak. Az ő története sem hétköznapi. Árvaházban nevelkedett, 12 éves kora óta kiszögdösött, hogy táncolhasson, 15 évesen már illegálisan keresett is vele. Amikor örökbe akarták fogadni, ő mondta, hogy inkább maradna az intézetben. 1,5 éve él egyedül, mellesleg Daisy nevű kiskutyájával, és eltartja magát. És bár mostantól, mint mondja, ő is fél, egy valamit azért üzenne azoknak, akik hajlamosak összekeverni az ő szakmájukat egy másik ősi hivatással, és ezzel gyalázzák meggyilkolt kolléganője emlékét. Az interneten is ilyeneket írogattak, hogy 2 forintért lefekszik másokkal, hogy ő prostituált, mikor sem. Ez nem igaz. Ez nem igaz, és ezen fel voltunk háborodva. Nagyon. Az, hogy T. Adrien valóban úgy tudja változtatni a külsejét, mint egy kaméleon, mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy tegnap hajnalban Nyíregyházán egy panzióban kommandosok törték rá az ajtót egy éppen alvó fiatal párra, akik gyakorlatilag ellenállás nélkül adták meg magukat. T. Adrien és B. László volt az, akiket a gyilkosság elkövetésével gyanúsítanak. De hogyha T. Adrien egyedül sétált volna az utcán, akkor valószínűleg soha senki fel nem ismerte volna őt, hiszen az elfogása pillanatában éppen fekete, rövid hajat viselt. A TV2 naplójában Keleti Andra riportját látták. És hogy az